Hartmann Sándor, a Gyorsjogsi Autós Iskola oktatója a vendégünk, szeretettel köszöntjük. Jó napot kívánok! Mert hogy fenyegetnek bennünket a meteorológusok, mert most hétvégére volt közülük olyan, aki havazást vagy igazán hideget ígért. Úgyhogy tényleg itt az ideje, hogy a nyári gumikat téli gumira cseréljük, de ez csak egyetlen egy lépés. beszerezik a hóláncokat? Igen. Nekem nincsen vége. Az autó téliesítésében ez csak egy lépés. Mi minden mást kell még megcsinálnunk? Hát nyilván ugye a fagyálló, stb. Tehát amit egy szervíz el tud végezni, az természetesen úgy lenne célszerű, hogy a szervízbe csináltassuk meg. Ha valaki mégsem jut el, akkor persze otthon is el tudja végezni valamilyen szinten, nyilván, hogyha ért hozzá. Persze ezek az új autók már azért nem annyira egyszerűen kezelhetők. Ugye az ablakmosó folyadékot cserélni, illetve... Azt mi hogy tudjuk lecserélni, mert mi nem valószínű, hogy otthon le tudjuk fröcsköljük ki az egészet, hogy a műtések kiürül, és utána igen, ki lehet locsolni, és akkor utána belerakni a télit. Tehát ez mindenképpen célszerű, de hát ezeket mind megcsinálja a szerviz. Tehát amit természetesen a szervizbe lehet csinálni, ezt érdemes a szervizbe csináltatni. Persze. Honnan tudjuk, hogy a lapátunk az olyan jó állapotban van még, már hogyha jól látom, és ez egy ablaktörlő lapát. Igen. Honnan tudjuk, hogy olyan állapotban van még, hogy ezt a telet még kibírja? Hát előre ezt nehéz megmondani, nyilván télen van igazából nagyobb igénybevételnek kitéve, tehát gyakorlatilag meg tudjuk nézni, hogy esetleg törött, illetve repedezett esetleg itt ez az éle, ez a legfontosabb része. Tehát egyszerűen csak végighúzzuk az ujjunkat, és akkor le lehet tesztelni. De igazából ezt inkább abból látjuk, ahogy töröl. Hogy csíkot tehát húzza az ablakon. amikor használjuk. Közben a képeken látjuk, hogy hogyan kell hóláncot szerelni. Szerintem, hogyha ön is látja, akkor nyugodtan kommentálhatja. Mi az, amire ilyenkor figyelnünk kell, mert általában, amikor kivesszük a hóláncot a dobozából, akkor azt se tudjuk, hogy fogjunk hozzá. Van egy leírás egyébként, tehát mindegyik dobozba található egy leírás, amit itt is kitettünk, hogyha esetleg majd meg lehet mutatni. Alapjában véve ez már az egyik legegyszerűbben felszerelhető hólánc, nem rágurulni kell, hanem be kell fűzni a kerék mögé, és a vezér szálat, ami hátul összefogja, ezt össze kell csatolni, azt keresi a kollega. Igazából ugye ennek a felrakása azért nem egyszerű, és ez az egyetlen egy olyan dolog talán, amit nem is tudunk másra bízni, hiszen pont ott lesz majd szükség rá, mondjuk, ahol éppen mikor kell, haladunk, tehát nem tudjuk előre felszereltetni, mint a téli gumit, meg ilyeneket. Gyakorlatilag meg lehet otthon csinálni egy-két próbával, hogyha olyan útra megyünk, hogy nyilván Magyarországon ez nem jellemző, hogy hóláncot használunk. Van ilyen ország, ahol be se engednek minket. Így van, tehát Ausztriában például november 1-től április 15-ig kötelező, több helyen vagy dátumhoz kötik, vagy esetleg a hóviszonyokhoz, hogy szükséges. És mi az a hóviszony, amiben már ajánlatos felszerelni? Ezt igazából vagy ugye előírják, hogy több centiméteres hónak kell lenni, vagy ugye az lehet egyébként másokból is csúszósabb, le van tapadva, stb. Viszont ugye azonnal le kell venni, hogyha olyan területre értünk, ahol hát már igen, tehát azért nem ezt azért jobb begyakorolni, hogy kell felleszerelni. Hogyan válasszunk hóláncot, amikor vásárolunk? Ezt mindenképpen a szakszervizre célszerű megtenni, tehát azért, hogyha olyan helyen akarunk venni, ami mondjuk egy ilyen nagyobb üzlethelyiség, ahol lehet kapni, akkor jól meg kell nézni, hogy az egyszerűsége legyen a legfontosabb, ugye felszerelni, hiszen ott leszünk majd a hó közepébe, és ott kellemetlen bujkálni alatta. Illetve a méret fontos, hogy milyen gumira tesszük föl, tehát ezt el kell dönteni, de leginkább a szakműhelybe érdemes ezt, ahogy mi is itt a kollégánál. Az volt a legegyszerűbb, hogy ő bemutatta ezt. Nagyon szépen köszönjük, hogy velünk volt és segített nekünk ebben. Nagyon szívesen.